Penészlaki iskola nevében megköszönném munkájukat, amelyhez erőt és további sok sikert kívánok. Kívánom, hogy a megérdemelt nyári pihenés után újult erővel folytassák példamutató gyermekek lelkét, nemesítő munkálkodásukat. Fogadják sok szeretettel, virtuális virágcsokunkat versekkel díszítve. Helenberek tanítónak. Még csak tegnap volt talán, mikor mellém álltál. Megfogtad a kezemet, mert félősen nem megyek. Átveszettél szeretettel a betűbuktatókon. Simogattál, végasztaltál, ha könnyen kicsordult. Megmutattad, hogy a matek nem a szörnyek szörnye. Szemlélték csak az egész. Nem kell félni. S az írás, az olvasás nem csak álkombákon. Sorba szedted szép betűt a könyvön s az írkámon. Tanítottál, szeretettel, sok-sok szépre jóra. Vidáman és érdekesen, hogy elröppent az óra. Még csak tegnap volt talán, mikor mellém álltál. Megfogtad a kezemet, mely félősen remeked. Tóth Eszter pedagógus napra, tanítónéni, úgy nyújtjuk fel folyton az újit, mintha sok kérdezni és kelni valónkkal bőrűből is ki kéne bújjunk. Tanítónéni, s ő válaszol, kisegítni, s mint tündér a vándor kincsel, útunkra tudás kincsével indít, s bármerre járunk, bárhol visz. Majd az életünk kanyargós útja, akárcsak a padból felnyújtott újra, jelentkezünk újra meg újra. Tanítónéni, és kicsordul meghatott könyvünk, sohasem felejtjük, tanítónéni, jóságát örökre köszönjük. Göböl a sajnálka búcsú tanáromtól. Egy csokó rózsával köszöntelek téged, hogy erről a napról legyen szép emléked. Mert a kis csokornak minden egyes szála egy-egy elsuhanó esztendő virága. Az első rózsával azt kívánom néked, éltessen az Isten nagyon soká téged. Mert a második virág a szeretet szava, mert te voltál mindig a szeretet maga. Mert a jóság virága a harmadik rózsa, sok kedves gyermeket beszélhetne róla. Kiket féltő gonddal vigyáztál, nevettettél, kiket jó szíveddel oly nagyon szerettél. Utolsónak maradt szívemben a hála, az én köszönetem legszebbik virága. Kis csokorba követve átadom most néked, fogadj szeretettel, legyen az emléked. Danászi Magda pedagógus napra. Ma, amikor az egész ország hálás szívvel néz ide, szeretetet, köszönetet vel mindnyájunk kis szíve. Azt a sok jót, amit kaptunk, meghálálni mint lehet. Kérdezgettem a virágot, kérdezgettem a levelet. Nem feleltek, de a virág felém intett vidáman. Amit a szó ellen mondhat, itt van egy szál virágban. Osváth Erzsébet tanítóinknak. Tanítónénik, tanítóbácsik, egy kisdiák áll előttetek, kisdiák a sok százból, ezerből, jóságukat hadd köszönje meg. Hadd köszönjem azt az igaz kincset, amelyet ti adtatok nekünk, s amely bűvös erejével annyi új titokra nyitott a szemünk. Neonfénynél is szebben világít a tudás, mit kaptunk tőletek, szeretetünk sugárzik felétek, ragyogja be szép ünnepetek. Menkevics Éva köszönet a tanítóinknak. Tárka Pukka vált a suli, s úgy emlékszem meg lehet, érkezésünk örömére néhány apró csengetet. Tudjuk, ez a tudásvára, mi vagyunk a hercegek, meg a hercegasszonyok, ám a dolgunk rengeteg. Napról napra ide járunk, izgatottan érkezünk, ha tudnátok mennyi tudást cipel, mindig két kezünk. Ám de vannak jó tündérek, akik várnak, így szokás tanítónak hívja őket, tudod, minden iskolás. Ők tömik kubakunkat, van itt tudás temérdek, és ha néha kérik, leírjuk az egészet. Osztunk, szorzunk, és pihenésképp olvasunk egy szép könyvet, a környezet és a matek pedig nagyon jól megy réges-rég. Tanáraink fáradoztak egész évben eleget, hogy töltögették a fejek, szorgosan a fejeket. Köszönjük, hogy Gellő Konddal egyengedték léptünket. Kívánjuk, hogy legyen boldog számukra e szép ünnep. Keszthelyi Mangó Gabriella
Köszönöm. Mikor az én csak szürkét játszott, te gyújtottál világot, és árnyaltál színeket az égre, nyitottál kaput a tisztességre. Megtöltötted szívvel a zsebem, napokban onnan költekezem. És ha gatszot ejt a szó, van rá ige, s tapaszként ragasztom a sebem szélére. És amit elém, őszintén tudtál tenni, merni őszintének lenni, meglátni az értékeket, tartani a mértéket, megragadni minden emberben az emberséget, és márni, harangozni a véleményünk, és vállalni azt is, amitől félünk. És megtanítottál magamat is tisztelni, magamban is az embert észrevenni. Köszönöm neked, tanárnőmnek, az eszközt, mi belőlem lépett. És tükörben nézve, tiszta vagyok, mint a hegyekben, a tisztelti bogókat. Messzire kerülnek az évek, a diák szemek a távolba vészre néznek. Búcsúzunk egy dallal tőled, ki napjainkat óvtad, védted. Fogtad a kezünket, ha kellett, a vállánkról levetted a terhet. Nem csak tanár vagy, hanem barát, ki megérti a diák baját. Ma még együtt vagyunk, ma még itt vagy velünk, de holnap már távol leszünk. Múlnak a napok, múlnak a percek, de ki távol vannak, sem felednek. Szürke nő pedagógus napra távolban elnéz a kék előadőt, enyhe szélfúvulat hagy, egy bárány felhőt napot nem takarja, árnyaló sugara, szórja szerte fényén pedagógus napra. Mezei világ kumpáznak a fényben, vibráló téliben, néma rezülésben, hajlatozó tűz, fűzva, adnyugtató árnyat, sok kis iskolásnak ki most erre járnak, vadvirágot szednek, csokorba köti, az dallal köszöntik. Ők a késői tavasz, majd víruló arccal remegünk, kezekkel tanároknak adják hálás szeretettel. Füle Lajos, pedagógus. Én nem tudom, milyen erő kell hozzá, de több kell az enyémnél. Olykor eltűnődöm én is, milyen lehet 20-30 szempár fénylő tükör termében élni. Hol éle van minden igényem, árnyéka van minden hibának, hol 20-30 sötét gondrában hívják elő a percek éles, kemény, hiteles képét. Könnyű nekünk beszélni ezt azt, nagy szavakkal egymást dobálni, de ő, kinek minden szavával meg annak is mondta hozzánk, tele otthon, utcát, jövőt. Ő a felelősség nehéz vasával véltezve jár, s bártán nem érzi. Hétköznapok nagy hőse, szebb holnapok, jobb emberéért, titkon vívott nehéz csaták, ismeretlen hős katonája. Mikor fogunk szobrot emelni? S fogunk-e hát magunk, neked magunkban. A lélek szobrászom, pedagógus, fel. Nyugodj, Ferenc, tanítom, nem áll tőle, sokat tartunk. Kevesebb az arcod, és a hangod, és úgy lesz a szeretet. Még nem is oly rég, az iskola ajtaján belépve, nem tudtam, mit, hogyan, s miképve. Az értelmem is csak nyílt lassan és csendben. Aztán beléptél, a mosoly ott csillogott az alkadon és szememben. Tudtam, megmutatom, jó tanítvány leszek a kezedbe. Tanultam, és minden óra hozott számomra új és új csodát. És te kedves tanárom, kezembe adtad, mint egy édes almát, a tudást. Akkor még oktalan keresem boltladozva, nem tudtam, mit is kaptam én, mennyi magot rejt maga az alma, mennyi gyökeret vert lelkem peremén. Azok a magok, melyek akkor ott belém szórva gyökereket hoztak, mára lombos ágakként sorakoznak. Minden ágon ragyog a tudás hatalma, meg annyi piros, mosolygós alma. Most én hintem őket gyermeki szívekbe, hiszen e magok jól el lesznek vetve, s újabb gyümölcsöt hoz a tőled kapott alma.
Megtanult Éva, pedagógus pártja. Attól zsélyt megismertünk minden betűt mára. Számokat is tudunk kérni hozzád betelmára. Képes könyvből egyedül olvassuk a verset. Azt is tudjuk, ez nem minden, ez még csak a kezdet. Vágyunk mindig új tudásra, ennek a miértek. Tanítasz és szeretsz minket, tudjuk, hogy megérted. Fáradoztál, sokat értünk, volt öröm és bánat, hálás szívvel nyújtjuk neked virágszálat. Társuk dobjál, kis virág, halladozva néked, köszönjük a sok új tudást és ezt a boldog évet. Megilletődve állunk azokkal szembe, akiktől sokat kaptunk, de mi keveset adtunk. Keveset adtunk nekik, de ők mégis bevezettek bennünket a betűk és számok világába. Hozzásegítettek türelmükkel, megértésükkel, álmunk megvalósításunk. Kaszás István, pedagógus napra. Talán most értem meg igazán, mit jelent az egyeneság, vígaszág. Hogy a tanár pályája során mit kíván. Legyen minél több okos, értelmes kisdiák. Oly könnyű így a tanítás, nem is munka már. Kedvessége, jósága, szigorúsága sútba vág. Ezzel is emelve az iskola jó légkörét, csiszolni kezdi a tudásnak bölcskövét. Tanításával a jövő most kezdődik el, a kisfejekben ragyogva kér az ősia. S ha értelmük köz ma még mértre kell, másztak az ismeret csúcsán és bértre fá. Hosszú addig az út, göröngyökkel teli, de szorgalmukat jó jegyekkel elismeri. Szívének tág termetében sosem lesz egyedül, mert önnel ott egy hálás gyerek seregül. Köszönöm. Ő tanított betűt írni, megfogta a kezemet, így bíztatott, nehogy feladd, ügyes vagy, ez megy neked. Mosolyával simogatott, dicsért kedve szóval, ha valami rosszat tettünk, elég volt egy sóhaj. Ha az utcán átsétáltunk, kézen fogva vezetett, ha valami megkérdeztünk, már is jött a felelet. Mesét mondott, dalolt nekünk, kedves csengő hangon, végdalait azóta is, ma is szinte hallom. Egy kis virág mindent elmond, amit én csak érzek, az elrepült dolgos évet, így köszönöm én meg. Talán most értem meg igazán, mit jelent az egyeniség, végeszág, hogy a tanár pályája során mit kíván, legyen minél több okos, értelmes kisdiák. Oly könnyű így a tanítás, nem is mondta már, kedvessége, jósága, szigorúságot súgva már. Ezzel sem már az is már jó légkörét csiszolni kezdték, tudásnak bölcskövét. Tanítással a jövő most kezdődik el, kis fejekben ragyogva kér az ősi jel. S ha értelmük köz, még miért remél, másznak az ismeret csúcsára is bércik. Hosszú volt az út, göröngyökkel teli, de a szorgalmukat jó jegyekkel elismeri. Szívének tág termekben sosem lesz egyedül, mert önnel ott egy hálás gyermek seregül. Nóteszter, pedagógus napra. Tanárnéni, tanárnéni, Gita, akire sokat gondolok. Aki én is olvasta, megtanított, aki a hibáztam, kijavított. Arra ma is szívesen gondolok. Aki a botlottam, kezet nyújtott, s aki a bajból is kihúzott, arra is sokszor visszagondolok. Aki a féltett, mindig nyugtatott, aki a duzzogtam, féltön csitított. Arra mindig melegen gondolok. Aki tudással vértezett, aki még szürkén is észrevett, arra jó szívvel gondolok. Akire emberként felnéztem, és mindig példa volt nekem, arra ma büszkén gondolok. Aki helytállni megtanított, aki a csüggettem, hittel bíztatott.
arra naponta gondolok, aki az órán nem csak oda oktatott, s aki belőlem embert faragott, arra végtelen hálával gondolok. Kosztolányi Dezső, az iskolában 60-an vagyunk. Az iskolában 60-an vagyunk, szilaj legénykék. Picik és nagyok, s e 60 ember furcsa zavarában, a sok között, most én is egy vagyok. Ez más, mint otthon. Festékszor, adok, a fekete táblácska és a kréta, a szivacs hideg, vizes illata, az udvaron a szilfevény árnyéka, s a kapunál az arcom nézitán, egy idegen és egy merev gyújtán. Ez más, mint otthon. Búrs komédia, lélegzet visszafolytva, félve nézem, 60 picike fej egyszerre ül, és egyszerre pislant 120 kis felépszem. 60 picike, fürge szív dobog, 60 kis ember, mennyi sok gyerek. Amerre nézek, mint egy rengeteg, kezek, kezek, és újra csak kezek. Mint kózbabácskák, a török bazárba, egy hűs terembe csöndesen bezárva. Az orruk, a fülük, mint az enyém, s a feje is olyan mindenkinek. Mi végre ez a sok fej, kéz, fül, orr? Sokszor csodálva kérdezem, minek? Kedves pedagógusaink, okoztunk nehéz pillanatokat, de tudjuk, sok örömtelit is. Pedagógus nap alkalmából mit is mondhatnék az iskolatársaim nevében? Isten áldja meg önöket! Kívánok minden jót és lehető legszebbet! Köszönünk mindent! Csodó szüvegből áldás, ő a